Már az Egyesült Államokban is lehet aranyat kivenni automatából, egy floridai bevásárlóközpontban állították fel a gépet, a nagy értéket tartalmazó automatát fokozottan őrzik. Lehult a lepel Amerikában a stílszerűen aranyfüstlemezzel borított aranykiadó automatáról. Mostantól a gazdagok bevásárlóközpontjában, a floridai Boca Ratonban is lehet vásárolni 24 karátos aranylapokat és aranyérméket készpénzért vagy bankkártyával. Idén májusban debütált Abu Dhabiban, a fényűző Emirates Palace Hotelban a német feltaláló Thomas Geisler Gold to Go márka nevű találmánya, amelynek kijelzője 10 percenként mutatja az arany aktuális árfolyamát. A feltaláló szerint akkora a siker, hogy 2 naponta kell feltölteni a gépet, amelyben nagyjából $150,000 értékű arany, illetve készpénz van, ezért külső-belső kamerák és biztonsági őrök védik. Gessler szerint a pénzügyi világválság miatt egyre kevésbé bíztak ügyfelei az értékpapírokban, ezért cége ráállt a nemes fémekre és a különleges szolgáltatásra. Abu Dhabi után Németországban, Spanyolországban és Olaszországban is elhelyeztek aranyautomatát, amely immár Amerikában is megkezdte hódítását. Gessler amerikai partnere azt jósolja, hogy az arany 5 éven belül párhuzamos valuta lesz, és hogy elébe menjenek a várható hatalmas keresletnek, 40 aranyautomatát fognak elhelyezni további amerikai bevásárlóközpontokban és szállodákban, például Las Vegasban, világszerte pedig több 100-at.